Szeretettel köszöntöm a nézőket! Egy olyan videósorozatot kezdek most elkészíteni, amelyben különböző vasúttársaságoknál megforduló, azonos típusú járműveket fogok összehasonlítani. Első szereplőnk a Bombardier Talent, amely az ÖBB és a MÁV flottájában is megtalálható, nagyon hasonló típusokkal, azonban ebben a videóban részletesen össze is fogom hasonlítani, hogy mik az azonosságok és mik a különbségek. A Talent típust 1995-ben fejlesztette ki a Wagenfabrik Talbot nevű német vasúti járműgyártó, innen származik a típus mozaik szóból álló neve is. Talbot Leichter Nahverkehrstriebwagen, azaz könnyű regionális motorvonat. Az osztrák és magyar változatok nagyjából azonos időszakban készültek, ám amíg a MÁV számára mindössze 10 példány készült 2006-ban, addig az ÖBB 2004 és 2008 között összesen 188 ilyen motorvonatot helyezett forgalomba. Magyarországon a 425-ös, Ausztriában a 4023-as, 4024-es és 4124-es sorozatszámokat viselik. Az ÖBB 4023-as sorozatú 11 motorvonata 3 részes, míg az összes többi, beleértve a mávosokat is, 4 részből áll. Az utastér elrendezése közel azonos a két társaságnál. A MÁV példányaiban csak 4-es üléscsoportok vannak, az ÖBB-nél viszont az egyik végében található egy úgynevezett komfortzóna, ahol 2 4-esen kívül 2-es ülések vannak, a két oldalon ellentétes irányba fordítva. Ezeknél az üléseknél lehajtható asztalok is vannak. Az ülések vastagabbak, kényelmesebbek, illetve minimálisan állítható is az ülések dőlésszöge. Az üléshúzatok az osztrák vonatokon az ÖBB arculatát követve piros-szürke színűek, a magyarokon kékek. A normál ülések esetén is ugyanakkor az ÖBB ülései komfortban magasabb szintet képviselnek, mivel található rajtuk oldalsó fejtámla is, illetve az ülések között lehajtható karfa. A vezetőfülke ajtajára, vélhetően a vonatok jellemző megfordulási helye miatt, a MÁV Győr címerét is elhelyezte arculati elemként. A többi matricán mindkét szolgáltatónál megtalálható, mind a német, mind a magyar nyelvű tájékoztatás. Az ajtók belülről pirosak mindkét változaton, a MÁV néhány példányára a záródást jelző lámpát és hangjelzőt is felszerelt. Az utastájékoztatást mindkét változaton GSP típusú berendezés látja el, amelynek jellegzetessége, hogy helytelen beállítás esetén majdnem 20 évvel, pontosan 1024 héttel korábbi dátumot jelenít meg a kijelzőkön. Az ÖBB motorvonatain a LED kijelzőket monitorok is kiegészítik, amelyen az érkezési időkön túl az átszállási kapcsolatokról is tájékozódhatunk. Hangos utastájékoztatás is működik mindegyiken, amely a következő állomásról tájékoztat menet közben. Az ÖBB-nél németül és angolul, a MÁV-nál ezeken kívül magyarul is. Nächste Halt, next stop, Pándorf. Pándorf falu következik. Itt kiegészítésként megjegyzem, hogy számomra furcsa a települések magyar néven történő bemondása, ugyanis az ÖBB német nyelvű bemondásában sem Ödenburg vagy Raab felé közlekedő vonatként mondja a Sopron vagy Győr célállomásúakat. Tekintsük meg a vonatok mosdóját. Mindkét változaton egy mosdó található, amely kerekesszékesek általi használatra is alkalmas azonos elrendezésben. Az ÖBB-s példányokon lévő dekoráció véleményem szerint barátságosabb környezetet biztosít. Mindkét szolgáltató vonatai átestek már egy arculatváltáson gyártásuk óta, azonban az ÖBB példányain ez sokkal jobb minőségben került kivitelezésre. Makulátlan a CityJet arculat, míg a mávosokon már szakadozik a matrica, és sok helyen előbukkan az alatta lévő piros szín.
A kerékpárszállító részen az ÖBB vonatain beakasztható biztonsági öv jellegű szíjakkal, a mávosokon egy gumipánttal rögzíthetjük a biciklinket. A MÁV változatoknál sajnos az ablakok is sok esetben párásak, homályosak, ezért nem lehet rajtuk átlátni. Jellemzően koszosabbak is az osztrák társaiknál, viszont található rajtuk ülésszámozás, ami azt jelenti, hogy helyjegyes vonatokon is forgalomba állíthatják őket. A Talent motorvonatok összehasonlításának ezzel a végére értem. Örömmel várom visszajelzéseiteket a hozzászólások között, illetve ha nem szeretnétek lemaradni további videóimról sem, használjátok a feliratkozási lehetőséget. Köszönöm a megtekintést!